Szép jó estét kívánok mindenkinek. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, aki itt maradt ezután az nagyon izgalmas beszélgetés után. Tarrósi István vagyok, és a Pécsi Tudományegyetemen több mindent csinálok, de az egyik legfontosabb pláne a mai napon az, hogy az Afrika Kutató Központját vezetem az egyetemnek most már 2009 óta. És igazából nagyon hosszú ideje afrikai témájú eseményeket szervezünk, koordinálunk, hozunk el Pécsre, viszünk el Pécsről, járjuk Afrikát, többet magunkkal ezekről az utakról beszámolunk, tudósítunk, publikálunk, tehát folytatjuk azt, amit egyébként egy egyetemi oktatónak, kutatónak tennie kell. De ami a legfontosabb az, hogy most már az egyetem nemzetközi évad sorozatában nagyon hangsúlyosan tudjuk adresszálni az afrikai sokszínűséget az Afrika napok keretében. És mindenféle formákban, kerekasztal beszélgetések formájában, kulturális események, egyebek, és nemzetközi, hazai rangú konferenciák keretében is. Erre fog sor kerülni egyébként egy 2 napos nemzetközi konferenciára holnap és holnap után a Tudásközpontban, viszont megágyazunk mindezeknek, és hát ma szeretném elkalauzolni önöket Kelet-Afrikába, a szuahéli partok mentén élő népek közé. Ez az az ország, ahol legelőször járhattam életemben Afrikában. Ez 2000. szeptemberében volt, és nagyon örülök, hogy kedves barátom Horváth Attila, aki most föltette a kezét, itt van velünk, Budapestről érkezett. Hát Magyarországon ő azért azt hiszem, hogy kiemelkedő kolléga történészként, mert hogy ő az, aki talán legjobban beszél szuahéliül. Én nem beszélek szuahéliül, csak egy nagyon picit. Beszélek más nyelveket, ami fontos egyébként a terepmunkákhoz, de Attila itt van velünk. Tehát ha valamit esetleg nem értenek majd a szuahéli dalszövegekből, ami gyanítható, mert hát elég nehéz lesz, de lehet, hogy ez nem így van, akkor Attilát majd lehet faggatni pontosan. Jó, bizonyos ilyen támpontokat fogok majd adni értelemszerűen. 2000 óta tehát nagyon behatóan foglalkozom Tanzániával és a tanzániai államfejlődésben. Politológusként, nemzetközi kapcsolatok szakértőjeként leginkább a külpolitikája érdekel, de egyébként érdekel a térség regionalizációja, dinamikája, és amikor azt a címet adtam, hogy Bongo Flava és Tanzánia, hip-hop kultúra és politikai kultúra a szuahéli partok mentén, akkor valahogy a kettőt próbálom ötvözni és így összekötni, és az egyetemi kurzusokon, amiket tartok afrikanisztika témakörben, ott már egy pár éve becsempésztem a zenét. Tehát a politológus hallgatók ott ülnek, és egyszer csak így megjelenik egy őrült, és akkor így elkezd beszélni az afrikai politikai helyzetről, és egyszer csak megnyom egy gombot, és lejátszik egy valamilyen zenét valamelyik tájáról ennek a kontinensnek. Majd persze kivetítem az egyébként számukra is értelmezhető nyelven a dalszöveget, és ezekből a dalszövegekből rengeteget aztán azoknak az elemzésével rengeteget tudhatunk meg az ott élő népekről, politikai átalakulásokról, folyamatokról. És akkor, amikor itt összekötjük a politikai kultúrát és a hip-hop kultúrát, mert hogy ez a bongo flava, ez valójában ugye a flava szó, egy jövevény szó az angolból, ugye a flavor, mint íz. A bongónak az íze, majd a bongót elmondom, hogy micsoda, mert egyébként, hát, hogyha lefordítjuk pontosan, akkor az agyat jelenti, úgyhogy nem az agy ízéről lesz itt szó, mert nem vagyunk mi kanibálok, hanem majd meglátjuk az agyasságról, az eszességről, a ravazdiságról és a mindennapi valóságnak az értelmezéséről lesz majd szó. De igazából ezt az ízvilágot a zenén keresztül szeretném kicsit közelebb hozni, úgyhogy azért beszéljünk arról, hogy ez az egész tanzán kultúrkör politikai értelemben hogyan alakult az elmúlt hosszú évszázadok során. Talán nem lesz annyira unalmas. És megtűzdelem egy-két dallal, és megtűzdelem egy-két olyan szereplővel, mint például Professor J, vagy ahogy ott kiejtik Professor J, aki hát az egyik legelőkelőbb hip-hop, tanzán hip-hop sztár, és valójában az egyik első. És a mai napig megtartotta ezt a pozícióját. Miközben ezt megtette, aközben pedig kihasználta azt az ismertséget, amit szerzett az elmúlt évtizedek során, és politikussá vált. De olyan politikussá, aki nagyon fontos ügyeket képvisel ténylegesen. Beválasztották az egyik ellenzéki párt színeiben 2015 és 20 között a tanzán parlamentbe, és tényleg nagyon sok esetben szólalt fel olyan ügyekben, amelyekről egyébként azok a dalok szólnak, amelyeket énekelt végig a szegénységről, a korrupcióról,
a különböző betegségekről, járványokról, különösen a HIV/AIDS kérdésköréről, az idősek tiszteletéről, és egy csomó olyan mindennapi valóságról, amelyekkel az emberek szembesülnek. Ezek a sztárok, mint ő, ikonikus alakok a mindennapokban. Tehát sokkal inkább odafigyelnek az emberek arra, amiről ők beszélnek, mint a bárki más, amit mond. Tehát pláne, hogyha a politikus beszélne, azt hagyjuk. Viszont, hogyha egy zenészből lesz politikus, és valahogy összeköti ezt a kettőt, akkor még inkább odafigyelnek rá, és az, amit mondanak ezekkel a dalszövegeken keresztül, azok tényleg a leghúsba vágóbb témákat illetően a legpontosabban mondják el az embereknek azt, hogy tényleg hogyan kell viselkedni, mire kell figyelni, és kvázi egy ilyen, lesz is majd egy ilyen szó, amit mutatok, egy ilyen edutainment formában, tehát egy ilyen oktatás, valójában nevelési célzatú, de mégis a szórakoztatással összekötött formában teszik ezt közzé. Úgyhogy megmutatnám Professor Jay-nek, miközben behozza az egyik szintén nagy sztár kollégát, az egyik számát 2018-ból, melynek a címe, hogy majd elmúlik egyszer, és szerintem ez egy nagyon jól megragadható dal. Ugye itt kiemeltem például a kommentek közül, hogy mekkora dal ez, tényleg óriási üzenettel. A dalszöveget nem tudom megmutatni, meg kicsit nehéz is lenne, hogy akkor rögtön Suaheli, és akkor azt majd fordítja Attila párhuzamosan, bocs, nem készültünk erre ma, de hogy a lényeg az, hogy tényleg minden esetben ezeknek a bongo flava daloknak óriási súlyú, mélységű mondani valója van, ez esetben az, hogy minden elmúlik egyszer, és hogy ezért nagyon oda kell figyelnünk egymásra például, és sok egyébre a mindennapokban. Láthatjuk közben értelemszerűen a városi mindennapokat, és azokat a nagyvárosi kontextusokat, amelyekben, és ez lesz a lényeg, itt Tanzániában, a legnagyobb nagyvárosban, Dar es Salaamban, amely régen, hosszú ideig egyébként a fővárosként funkcionált, és a mai napig egyébként a partvidéknek a legfontosabb gazdasági, kereskedelmi központja, de politikai, adminisztrációs értelemben már nem a főváros. Ennek is van egy nagyon fontos üzenete a tekintetben, hogy a volt gyarmatosító múlttól úgyis el akarnak szakadni az új afrikai vezetések és államok és társadalmak, hogy a régi gyarmatosítók által definiált fővárosokat kicsit arrébb teszik, és saját maguk által neveznek ki egy központi adminisztrációs helyszínt. Ez Dodoma, Tanzánia esetében, ahol a parlament is ülésezik egyébként. Az afrikai zenészek egyébként, és Maurice Andreával ott voltunk azon a koncerten Budapesten. Nem Tanzániából érkezett az a zenész, de az egyik ikonikus alakja az afrikai zenei szcénának, Maliból. Salif Keitaról beszélünk, és egy óriási koncertet adott a Műpában, és egyszer csak megállította a koncertet, 1000 ember bent ült, kijött a színpad elejére, és megkérdezte, hogy mi a baj? És így mindenki nézett, tök csönd volt. Miért ültök? Azt mondja, nálunk nem ülnek. Szar a zene? Miért ültök? Nem jó? Nem érzitek jól magatokat? Álljatok már föl. És onnantól kezdve egy teljes őrület ment végig a Műpában, nem? Tehát fantasztikus, elképesztő volt. A Nemzeti Hangversenyteremben mindenki a helyén elkezdett táncolni, mozogni, utána a színpadra fölment 200 ember. Tehát egészen elképesztő volt. Tehát egyébként, ha valaki úgy érzi, hogy szeretne fölállni kicsit táncolni, tegye meg, nincs ezzel gond. Najua unapata tabu sana, wanakutukana, ifikirie kesho yako, achana na jana. Najua hata ndugu wa damu wanakukana, haya maisha ni vita, yapasa kuyapigana. Hujapokea mshahara, jikaze bwana, usilie, ongeza sana kazi na sala mama ntilie. Maisha ni mapambano halisi, sio nguvu ya soda, usisubiri ugeuzwe punda ukabebe poda. Niko pamoja nanyi wanangu wa boda boda, dua zangu ziko nanyi mama zangu wa mboga mboga. Közben látunk mindenféle urbánus közlekedési eszközt, köztük olyan kiszuperált Toyota mikrobuszokat, amelyben nagyjából 12 ember tudna leülni normálisan, de általában 25-en használják. És tényleg, amit látunk, hogy a filmekből egy élet kapaszkodni.
Hát az a tömegközlekedés, amiről itt beszéltünk, hogy pár, mondjuk Szomáliából, ha ide érkezik valaki, és körbevinnéd ugye Budapesten, akkor meglepődne valóban. Hát itt bizony vagy fölpattanunk egy robogóra valaki mögé, vagy elé, miközben valaki fölpattan mögé, és ezért megyünk négyen a robogon, vagy beülünk ebbe a szuperált Toyota mikrobuszba, vagy megvárjuk, míg megszerelik a kis kocsit, egy ilyen jó kis dologban, és már mehet mindenki, mert mindent meg tudnak szerelni bármikor, vagy gyalogolunk rengeteget, vagy fölülünk egy csacsikordéra, bármi, ez mind összejön. Egy óriási, színes és borzasztó dinamikus, urbánus kontextusban vagyunk, ahol, és ez lesz a lényeg a Bongoflava szempontjából, különösen a fiatalok nagyon sok problémával küzdenek, legyen az munkanélküliség, szegénység, egyebek, és megpróbálják ezen dalok segítségével ezeket az ügyeket valahogy feldolgozni, kicsit könnyebben értelmezhetővé tenni. Akkor, amikor a fehér ember, a gyarmatosítás kezdetekor, és ugye egy folyamatot kell lássunk magunk előtt, ez igazából a versenyfutás Afrikáért elnevezésű folyamat, és ez nagyjából a 19. század vége fele indul, egy nagy konferenciával egyébként Berlinben, egy Kongó konferenciával így hívták, és a nemzetközi jogban ennek van egy lenyomata, ez a Kongó akta, de igazából tart aztán így az első világháború végéig nagyjából. Ennyi idő alatt az európai gyarmatosítók ténylegesen egymás között abszolút vonalzók mentén egyébként tényleg így meghúzogatnak. Itt Botswanánál szeretem ezt, abszolút van itt egy derékszög például. Biztos ez egy természetes határ, nem? Tehát, hogy így nem pedig vonalzó mentén, az tényleg vonalzó mentén, hogy húztak egy derékszöget. Hát felosztották a kontinens egészét. És azt mondták, hogy hát elvisszük ezeknek a barbároknak a civilizációt, meg a kultúrát, megtanítjuk majd őket, hogy hogyan kell így menedzselni így az államokat, vagy így a különböző közösségeket, politikai értelemben. Jó, de akkor nézzünk erre a térképre, tehát itt beszélünk a Szonghai birodalomról, az Ashanti királyságokról, a Yorubákról, beszélünk Aksumról, és egy csomó afrikai civilizációról, hosszú évszázados királyságokról, nagyon komoly birodalmakról, és olyan mélygyökerű afrikai tudásokról, amelyekről a fehér ember mit sem sejtett, tudott, vagy egyáltalán is foglalkozott vele. És az afrikaiak, amikor különösen a dekolonizációval és annak ténylegesen aztán a végén, amikor függetlenedtek, elsősorban azért így a 60-as évektől, vagy a 60-as évek környékén, a fehér uralom alól, akkor azt kellett megérteniük, hogy igenis, hát nagyon mély gyökerű, nagyon komoly, civilizációs, kulturális gyökere rendelkező társadalmakat tudhattak magukénak, és igazából egy újfajta öntudatra, ébredésre volt szükségük. És például az ilyen, akár zenében megfogalmazott történetek között találunk számos olyan kvázi arra buzdító üzenetet, ami arról szól, hogy igenis, hát bízzunk magunkban, és bízzunk abban a kulturális örökségben, abban a nagyon sokszínű, nagyon mély rétegű és tényleg kulturális örökségben, ami összeköti egyébként az afrikai népeket. Tehát rögtön szögezzük le, hogy a fehér ember tévedett, jó? Nagyon sok mindenben tévedett, ebben is tévedett. Ha Kelet-Afrikába megyünk, akkor ott, amire majd fókuszálni fogunk, az úgynevezett szuahéli partvidék, és a szuahéli partvidéken pedig olyan városállamok kvázi, vagy igen markáns kereskedelmi gócpontokká nőtt városközpontok, amelyek hosszú évszázadokon keresztül az egész indiai óceáni kereskedelmet kezükben tartották és koordinálták. Ez az indiai óceáni kereskedelem, ez egy borzasztó szertágazó, hatalmas nagy makroregionális, interregionális hálózatot jelentett hosszú évszázadokon keresztül, és nem csoda, hogy például a kínaiak ma, amikor azt mondják, hogy az övezetés út kezdeményezés, és az új selyemút rendszer, akkor pontosan egyébként az akkor általuk elkezdett, kiépített első selyemút mentén húzzák, vonják újra ezeket a hálókat és szálakat. És akkor, amikor arról beszélünk, hogy a transzatlanti rabszolgakereskedelem milyen nyomokat hagyott
Például a mai afrikai diaszporák tekintetében, az afrikai közösségek, kapcsolatrendszerek tekintetében, akkor mindig csak az afrikai kontinens nyugati részéről beszélünk, és az onnan elhurcoltakról beszélünk. De hát egészen elképesztő módon itt is, az indiai-óceáni kereskedelem részeként nagyon brutális rabszolgakereskedelem is zajlott. Sőt, a rabszolgakereskedők között ott voltak az afrikaiak maguk. Például ebből a térségből is ott volt Tipu Tip, akivel például a Horváth Attila barátom elég behatóan foglalkozott. Egy olyan rabszolgakereskedő, aki csúcsgazdag lett abból, hogy eladta a saját népét, mondjuk kicsit északabbra. Például itt, ahogy mutatom, ebből a térségből értelemszerűen a különböző kereskedelmi csatornákon keresztül, főként északra és a közel-keletre, de egyébként a malabári partvidékre, nyugati indiai partvidékre szintén szállítottak évszázadokon keresztül rabszolgákat. A szuahéli partokon vagyunk tehát, maga a szó fontos lesz, az arabból származik, Swahil azt jelenti, hogy a partvidéki kultúrkör, a partvidéken élő emberekhez kötődik, és igazából valahogy nagyon fontos lesz az a kapcsolatrendszer, ami összeköti egyébként az arab kereskedőket az itt élő, egyébként mindenféle lingvisztikai értelemben bantu nyelvet beszélő népcsoporttal, és igazából az arab kereskedők és a helyiek különböző keresztházasságain keresztül formálódik aztán a partvidék szuahéli kultúrája. És ebben fogjuk elhelyezni Tanzániát. Ugye Tanzánia egy föderális állam a mai napon, egyébként amióta függetlenségét elnyerte 61-ben elsőként a partvidék területe, a volt Tanganyika, és utána 63-ban Zanzibár, és ez egyesült 64-ben. Azóta egyébként működik ez a föderális állami berendezkedés, de egyáltalán nem volt mindegy, hogy honnan, hova jutott el ez az ország. És csak tényleg felvillantani szeretnék pár történelmi dolgot. Néhány fontos előzmény azért köt minket, őket ugye az európaiakhoz is. A portugálok lesznek az első európaiak, akik megérkeznek a partvidékre, és tudnunk kell, hogy valójában, hogyha így a globalizációra gondolunk, és az, hogy hogyan válik a mai világunk olyan globálissá, amilyen, akkor vissza kell mennünk a 15. századig, és egyszerűen konstatálnunk kell, hogy a portugálok voltak a 15. században, akik globalizálták a világot. Ténylegesen, és nem csak úgy, hogy körbe mentek az afrikai kontinens körül első európaiként, hanem úgy, hogy elmentek egyébként India fele, és ténylegesen ezt az egészet, sőt aztán Ázsia irányába, ezt az egész nagy interregionális térséget valahogy bekötötték az európai, és ezáltal aztán a világ különböző kereskedelmi körforgásába. Azt nem tudjuk azonban, hogy az első portugálok, akik a 15. század végén érkeznek meg ide, azok sokkal később érkeztek még, mint az első kínaiak. Tehát a kínaiak sokkal előbb érkeztek ide, bő 70 évvel előbb, pontosan erre a partvidékre egyébként, a mai kenyai partok mentén, a kis kenyai szigetekre érkeztek meg az akkori kínai császár által küldött hajók. Ez a Ming dinasztiának egy nagyon szerteágazó és nagyon kitárulkozó gondolkodású császára volt, Junglönek hívták, és elküldte azt az admirálisát, aki egyébként keresztül kasul járta ezt az interregionális nagy régiót, és ez az admirális, Cheng Ho admirális eljutott ezekre a partokra is, kb. 70 évvel korábban, mint az európaiak. De egyébként ott vannak az indiaiak, az arabok, elsősorban ománik, németek, angolok később, sőt, hát mindenféle osztozkodás eredménye lesz az, hogy egyszer csak létrejön egy ilyen szerződés, amit úgy hívnak 1890. július 1-én, hogy Helgoland-Zanzibár szerződés, és érdemes ennek egy kicsit utána olvasni, mert ekkor már ott vagyunk abban az időszakban, amikor elkezdenek egymással vetélkedni ezek az európai később gyarmatosító hatalmak, és azt mondják, hogy hát van köztünk egy feszültség. Mondták a németek meg az angolok. Jó. Hogyan tudjuk ezt megoldani? Hát legyen az, hogy figyelj, neked van ott fönt valahol az északi tengeren egy szigeted? Van. Jó. Voltál már ott? Nem baj. De van. Oké. Neked meg ott van valahol Afrika partjai mentén egy másik sziget, ugye? Igen. Az egyik volt Helgoland szigete, a másik Zanzibár szigete. Figyelj, nem cseréljük el? De akkor megoldjuk a feszültséget? Igen. Akkor cseréljük. Jó. Tehát körülbelül ez volt a deal. És Lord Salisbury, aki egyébként ekkoriban angol külügyminiszter, vagy ki tudja milyen brit nevezzük, azt mondja, hogy a memóriájában, hát voltak ilyen feszültségek, és elkezdtünk csereberélni mindenféle földrajzi
valami folyót, valami hegyet, valami darabot, azt se tudjuk, hogy ez hol van, de legalább ezzel megoldódott a probléma. Tök jó. Az, hogy ott kik éltek, miért éltek ott, hogyan éltek ott, az senkit nem érdekelt. Mármint az európai oldalról. Ennek következményei vannak, mert értelemszerűen, amikor a tudatára ébred egyébként ez a populáció még inkább, és azt mondja, hogy na húzzatok most már innen fehérek, akkor bizony ezek is számítanak. És akkor itt tényleg látjuk a 19. század második felétől, hogy hogyan értékelődik fel ez a partszakasz, különösen egyébként Zanzibár szigete, ami már aztán a briteké, igazából stratégiai jelentőségűvé válik ebben az indiai-óceáni kereskedelmi kontextusban, és ráadásul úgy, hogy egy picit előbb időben az ománi szultán átteszi a székhelyét, főhadiszállását Zanzibár szigetére, és magával húzza egyébként azt a kereskedelmi hálót, amit addig felépített. Tehát egy tényleg borzasztó stratégiai jelentőségű helyszínről beszélünk. Nem csoda, hogy például a Teleki expedíció, szintén a 19. századról beszélünk, ott kezdi, és a zanzibári szultántól kér egy passzust, amivel aztán penetrál igazából a belső területek felé, a kontinens területek felé, tehát óriási hatalommal bíró tételről beszélünk Zanzibár esetében. Ott van Kenya, és ott van számos egyéb tétel ennek a térségnek, a szuahéli partoknak, és nagyon fontos lesz tényleg az a fajta feszültség, ami évszázadokon keresztül a különböző stratégiai jelentőségű ügyekért való harcot jelenti az ott lévők között, és az oda érkezők és az ott lévők között. Legyen az egyébként a föld maga és az afrikaiaknak a földhöz való viszonyultsága versus az európaiak szemléletével. Ha belegondolunk, az európaiak a gyarapodást gondolták a földhöz kötve. Az afrikaiak nem így gondolkodnak. Az afrikai ember azt gondolja, hogy a lelke van a földben. A földön keresztül lesz igazából afrikai. És ha valaki ezt elveszi tőle, kitépi a lelkét. Az európai azt mondja, hát akkor ezzel én gazdagabb vagyok, de jó, akkor itt elkezdek termeszteni valamit, és innentől ez az enyém. Nem foglalkoznak azzal, hogy egyébként ott népcsoportok élnek, húznak egy vonalzót, és akkor miközben elmennek a félnomádok mondjuk egy újabb legelőt keresni éppen abban az adott évszakban, és nincsenek otthon, akkor jött a telepes Európából, hát akkor ide betelepedek, ez jó, hát itt nincs senki, akkor az enyém. Egészen elképesztő feszültségek ilyen értelemben. Egy másik ország, Uganda is jelentős az európai gondolkodásban. A mai napig fontos lesz, mert az a fajta infrastruktúra, amit itt a britek elkezdenek építeni, az Uganda vasút képében, az a mai napig jelentős, hiszen összeköti a partvidéket a belső területekkel, és egyébként erre lehet már kihúzni, most már az afrikai kormányzatok által, egy sokkal komolyabb stratégiai, térségi kapcsolatrendszert. Az Uganda vasút az valójában a partvidéktől, Mombasszától egészen a Victoria-tóig húzódik ekkoriban. Néhány év alatt tudják ezt megvalósítani a britek, ráadásul úgy, hogy nagyjából 30 000 indiai szerződött vasútépítő munkást hoznak be más területeikről, ugye? Azért érdekes ez, mert az indiaiak közül sokan itt maradnak, ők letelepednek, és ma, ha körbenézünk a szuahéli partok mentén, és látjuk már most a kibontakozóban ezt a nagyon sokszínű kultúr egyveleget valójában, a tényleg különböző bantu nyelveket beszélő helyi afrikaiakhoz képest az arab kultúrából, egyébként európai kultúrából, és most ténylegesen az indiai kultúrából, akkor tényleg látni fogjuk és érteni fogjuk a szókészletben megjelenő különböző lecsapódásokat és egyébként a különböző hatalmi formációkat, ugyanis az indiaiak, akik itt letelepedtek, később aztán a leggazdagabb családok lettek. Nagyon vagyonos családok kerültek ki közülük. Például a mai napig Dar es Salaamban van a főközpontja az egyik cégnek, az egyik több mint 250 éve ott élő indiai családnak van egy nagy cége, és ők forgalmazzák az egész kelet-afrikai térségben a Toyota márkát. Ez a Karimjee Jivanjee Family. 250 éve fölépítettek egy bizniszt, és annyira befolyásosak és mérvadóak, hogy akkor, amikor a családról egy monográfiát mutatott be egy holland kollégánk, és könyvbemutató volt, akkor a tanzán államelnök elment a könyvbemutatóra. Most az kíváncsi lennék, hogy amikor mi publikálunk Attilával mondjuk egy könyvet, és akkor eljön mondjuk a tanzán államelnök, adja Isten, jöjjön, de hogy az a fontosság, az a súly, amit ez a közösség képvisel, az egy teljesen világos módon politikai értelemben itt lecsapódik, mondjuk e tekintetben, ebben a sztoriban. Felbecsülhetetlen fejlesztés. Tehát, és akkor, amikor elkezdjük azt sorjázni, hogy igen, az európaiak ezért, meg amazért voltak rosszak, csúnyák, egyebek,
akkor hozzá kell tegyük azokat is, hogy egy csomó fejlesztést hajtottak végre, ami valószínűsíthetően azért a mai napig ilyen értelemben pozitív alapokat képezhet bizonyos pontokon. Nem azért fejlesztettek, hogy de jó legyen az afrikaiaknak, jó? Tehát ezt szeretném hozzátenni, mert hogy be akartak hatolni a belső területekre. És akkor, amikor a világháborúba besodródik az afrikai kontinens is, akkor persze a belső területekről kihozni a nyersanyagokat, és a vonaton keresztül, vasúton keresztül szállítani a kikötőbe, ahonnan be lehet hajózni Európába, és támogatni ezáltal, táplálni a háborút. Tehát számos ilyen történetet lehet felsorakoztatni ebben a térségben, és ténylegesen a világháborúk fontosak lesznek. Nagyon sokszínű tehát ez a terület is az afrikai kontinensen. Igazából el lehet mondani, hogy valójában pár olyan országa van az afrikai kontinensnek az 54-ből, amelyik nem borzalmasan heterogén, kulturálisan, nyelvileg, politikai kultúráját tekintve. Tanzánia az egyik teljesen jó példája ennek, 126 különböző nyelvet beszélnek az itt élők. És hogyha belenézünk abba, hogy egészen elképesztő 60 milliós nagyságrendű létszámú lakosságról beszélünk, akkor, amikor mi kint voltunk Attilával szeptemberben, 2000-ben, és kint találkoztunk, akkor 32 millió volt a lakosság az országnak. 20 év leforgás alatt megduplázódott. És ténylegesen egy nagyon nagy területen, nagyjából 1 millió négyzetkilométer, amit felölel ez a terület, itt élnek a különböző kultúrkörökből és különböző nyelvi kultúrákból érkező táplálkozó közösségek. És van egy olyan szint, amely összeköti őket. És a tanzán példa az egy sikersztoria az afrikai államépítésnek, kevés ilyen sikersztori van. Az, ami segített ebben, hogy egyébként összébb húzódjon a sok-sok különböző nyelvi kultúrával, egyéb kultúrával rendelkező népcsoport, az a szuahéli nyelv volt részben. Plusz az is, azt ne feledjük, hogy egyik népcsoport sem volt igazán domináns a többihez képest. Úgy, mint mondjuk Kenyában, ahol azért van 2-3, amelyik domináns a további 40-hez képest, és azért ez mindig jellemző, egy ilyen kvázi etnikai nepotista urambátyámozás, hogyha valaki az egyik népcsoport megragadja a hatalmat, a többit kizárja. Ebben az esetben ez nem következett be, mert nem volt igazából domináns egyik népcsoport sem, és a szuahélinek a jelentőségét rögtön felismerte az államalapító elit, az új államot létrehozó elit, és azt mondta, hogy a szuahéli nyelv lesz kvázi egy ilyen nemzetépítő, nemzetidentitásépítő eszköz. Tehát akkor, amikor visszakanyarodunk a zenéhez és a bongóflavához, amely kizárólag szuahéli nyelven teszi közzé az összes üzenetet, akkor óriási jelentősége van ennek a történésnek, mert azt akarja demonstrálni egyébként ez az állam, és az itt élő fiatalok elsősorban, akik ezt éneklik, hogy igenis ezen a nyelven mi ugyanazok vagyunk, mi tanzánok vagyunk, mi össze vagyunk kötve. Ugyanazok a problémáink, hiába lakik valaki tényleg a Victoria-tó környékén, vagy mondjuk a Kilimanjaro, ugye Kilimanjárót ott találjuk, egyébként tanzán területen, és az ott élő csagák, azok ugyanolyan tanzánoknak gondolják magukat, mint tényleg a makondék, vagy bárki, vagy a Dodoma környékén élő gogó népcsoport. Tehát ugyanazt a tanzánságot fogja érezni, részben emiatt a szuahéli összekötés miatt egyébként. Mindeközben Tanzánia a térség része, és a térségben pedig létezik egy olyan regionális formáció, amit kelet-afrikai közösségnek neveznek. Ennek hosszú története van, 1900-tól indult, tehát a gyarmatosítás idejéből indul ez a sztori, és egészen eljut a mindennapokig, a mai mindennapokig, és a legutolsó fejlemény az, hogy 2022-ben a Kongói Demokratikus Köztársaságot is beszavazza a közösség tagjává, ami azért érdekes, mert hogy persze, tehát magunk elé képzeljük a kontinenst, akkor azért a Kongói Demokratikus Köztársaságot nem biztos, hogy Kelet-Afrikába helyeznénk el. De ez nem is érdekes. Itt igazából a közösségépítés a legfontosabb, sőt nem is biztos, hogy Dél-Szudánt ide tennénk. Ennek a hátterében egy csomó kérdés van, köztük például az, hogy egy csomó biztonsági kérdés szerepel a napirenden, és ha belegondolnak abba, hogy 94-ben egy brutális genocidiumra került sor Ruandában, amelynek az egyik következménye az volt, hogy ha csak itt megnézzük, Ugandában 210 000 ember, a Demokratikus Kongói Köztársaságban 1 millió ember, Tanzániában több hullámban sok százezer ember menekült át, akkor igenis ez egy regionális ügy.
hogy itt stabilitás és nyugalom legyen. Tehát amellett, hogy a nemzetépítés zajlik, a regionális építkezés is zajlik. És akkor eljutunk Tanzániába, Dar es Salaamról lesz szó, mert hogy a bongó az valójában Darnak egy slang szinonimája, miközben azt jelenti, hogy agyasság, agyacska, eszesség, és amiről beszéltem, az Dodoma, Gogóföldön. Ma már ez a politikai központ, az adminisztrációs központ, de Dar megmarad az igazi lüktető szívcentrumának, kvázi ennek a nagy országnak. Nagyon fiatal társadalomról beszélünk, ez egy nagyon friss népességpiramis, és ezen azt látjuk, hogy versus mondjuk ide tehetnénk a magyart, ahol borzasztóan vastag lenne mondjuk ez a rész, nem egy előregedő társadalom képét látjuk, sőt, hát ha mondtam a számokat, tehát 2000-ben 32 millió, most meg 30-al több millió, 20 év leforgás alatt, akkor ténylegesen azt látjuk, hogy egy nagyon-nagyon fiatal társadalom, és így ível fel, egyébként 63 millióról beszélünk ma, így ível fel a 90-es évek végétől, közepétől egyébként a populáció görbéje. A politikai kultúrában domináns az államalapító elnök, aki egyébként kimondja, hogy a szuahéli nyelv lesz az összekötő és építő, és ő egyébként az Egyesült Királyságban szerzi a tanári diplomáját, Nyerere elnökről beszélünk, mai napig úgy utal rá mindenki, hogy a tanítómester, mualimu. Ő a mualimu, és azt is mondják mindig, hogy Baba Taifa, ami azt jelenti, az államnak az apja kvázi, az atya igazából. Ő demonstrálja azt tanárként, hogy borzasztó fontossága lesz ennek a nyelvnek, és elkezdi lefordítani saját maga Shakespeare műveit. Tehát ez például a Mabe Pariwa Venice, ez igazából a velencei kalmár szuahéliül, ezt ő fordította le, és ezzel is demonstrálja azt, hogy igenis ez egy összekötő történet lesz. A bongóflava tehát Tanzániában ezt a nyelvi kontextus és ezt a hihetetlen sokszínű, borzasztó sok gyökérrel és történelmi múlttal rendelkező kontextust öleli át, és amit most megmutatok dalt, ez valójában azt mondják, hogy ennek az egész bongóflava irányzatnak a himnusza, haki, ami azt jelenti, hogy szabadság, vagy igazság, vagy a kettőnek valami ötvözete, és egy olyan, ugye Professor J-jel kezdtük, de Mr. Tu Suguról is meg kell emlékeznünk, mert hogy ő a másik nagy bongóflava sztár, hip-hop sztár, és az ő dalaiban is értelemszerűen ezek a témák kerülnek előtérbe. Wabongo mnataka nini? Watoto wa mitaani mnataka nini? Haki! Wamachinga mnataka nini? Mademu wa viwanja mnataka nini? Haki! Madenti mnataka nini? Washikaji uko jela mnataka nini? Haki! Mapromota mnataka nini? Na sisi wasanii. Tehát Dar es Salaamról van szó, és az egész bongózene az Dart öleli fel. Látjuk, hogy a lakosság jelentős része egyébként ebben a városban található, és itt látjuk a városnak a kiterjedettségét az Indiai-óceán partvidékén. Néhány fotográfiát készítettem egy-kettő legutóbbi út alkalmával. Egy olyan kis propelleres géppel repültem be, azt többet nem fogom csinálni, egyébként az elég erőteljes volt az élmény maga, mert egy viharfelhőn keresztül utaztunk, és mikor leszálltam, akkor a kedves közös taxis barátunk, aki mindig szállít minket, megkérdezte, hogy tényleg ezzel a géppel jöttél? Hát mondom, igen. Jó van, mert ez 2 nappal ezelőtt egy ilyen leesett. Ugyanilyen, úgyhogy, és ugyanilyen időjárás volt, úgyhogy elég bátor vagy, mondta. Köszönöm szépen, mondtam, jó, nagyon jó. Beszállunk, berepülünk a nagyváros fölé, és ebben a városi környezetben nyer értelmezés az összes olyan téma, amire eddig szó volt, a szegénység kérdésköre, és azért mutatom a képeket, hogy el tudjuk képzelni, tudjuk vizualizálni, hogy milyen környezetről beszélünk egyáltalán. Ez a külvárosi része, hogy repülünk be, egyébként egy kávéültetvény például, egy olyan kis csomópont az egyik ilyen külvárosibb részen, ami teljesen jól mutatja az infrastrukturális viszonyokat, a kis boltokat, a különböző csereberéknek a helyszíneit, de hát valójában azt a valóságos környezetet, amiben az ott élő emberek nagy többsége él. Mindeközben a belváros pedig egy nagyon fontos lüktető pénzügyi, politikai, kereskedelmi központot is jelent, és az egyik legutolsó út alkalmával volt szerencsém fotózni az első olyan infrastrukturális beruházást, amelyet egyébként barátunk, Solomon Kimaro a saját építő cégével épít. Őről azt kell tudni, hogy a Műszaki Egyetemen végzett,
és egy remek céget hozott létre, a Mac Contractort Tanzániában, nagyon sok száz embert foglalkoztat, és nagyon sok, nagyon megbízható projekt gazdája egyébként, és a japánokkal, akik finanszírozzák a projekt részét, megépítik az első ilyen elkerülő utat, az egyik legfontosabb csomópont felett. Igazából ilyet sosem építettek még Dárban, ők építik az elsőt. De ez a fajta lüktetés, ez a fajta sokszínű világ az, ami egyébként az odaérkezőt fogadja, a mindenféle egyéb indiai kellékekkel együtt, mert ezeket a kis háromkerekű, bocsánat a kifejezésre, Kalmár Lajos fotós barátom mindig azt mondta, hogy elektromos kutyahol, de igazából ezeket a háromkerekű motorbicikliket bajajoknak nevezik, az indiai bajaj kvázi szállítóeszköz ide is beérkezett, és tényleg mindenki megy valahova, mindenki csinál valamit. Amikor Attilával ott jártunk közösen néhány évvel ezelőtt, akkor pedig megépítették a kínaiak, hogy nem, az első nagyon komoly hidat, amely összeköt két olyan részét a nagyvárosnak, ahol mindig óriási dugók és csomópontok voltak, és lehet azt is látni, hogy megérkezik a kötött pályás közlekedés autóbuszok képében, hogy nem, ezt is a kínaiak építik, sőt, a buszok maguk is Kínából érkeznek, és ha egyébként valaki felszáll egy ilyen kínai buszra, akkor az ott lévő kis képernyőn keresztül két dolgot nézhet és élvezhet. Az egyik, folyamatosan megy a bongóflava, tehát az kész, egyfolytában megy a buli, mennek a klippek, kész, amikor ezt már megunták, akkor meg betesznek ilyen kínai karatés-filmeket. Tehát ez a kettő, ami így váltakozik a buszon a képernyőn, de tök jó, lehet menni, és plusz még, ha nem tetéződött volna elég, hogy minden kínai egyébként, az őrzővédő cég is kínai. Úgyhogy oké. A városban mindenféle alakok laknak, ők masszájok, de városi masszájok. A masszájokról nem ezt tudtuk eddig, szerintem. Marhatenyésztéssel foglalkoznak, kvázi félnomádok mennek egyik legelőtől legelőig. Van a masszájföld és egyebek. Ők bevándoroltak a városba, nagyon sokan próbálják ezt, hogy a jobb élet reményében találnak esetleg munkát, de igazából ez nagyon sok esetben nem következik be. A városi szegények sokasságát fogják gyarapítani. Ők abból próbálnak élni, hogy megpróbálják ezt a kultúrát valahogy ilyen nagyon, akár azt kell, hogy mondjam, bulváros módon eladni, mindenféle kis termékeket gyártani, és azt megmutatni, hogy hát ők masszájok. Építkezések zajlanak, egyetemek léteznek, a Dar es Salaam Egyetem az egyik legfontosabb felsőoktatási intézmény egyébként a térségben. És ebben a kontextusban tehát ott van az agyaknak az íze, az agyasság íze, valójában arra az eszességre utalt át a bongló, amely egy kvázi rátermettségről szól, amelyre szükség van ahhoz, hogy életben maradjon valaki egy ilyen nagyvárosban. És ténylegesen ott vannak a körülmények, látjuk, ott van egy csomó dinamika, nagyon sokan kiszorulnak egyébként azokból a folyamatokból, amelyek könnyebbé tehetnék az életet, és igazából ebben a kontextusban próbálják meg feldolgozni a problémáikat. Tehát kvázi ez a bongó, ez az ízvilág igazából az utcák hitvallása. És arról szól, hogy használd az agyad, legyél ügyes, próbálj megtalálni lehetőségeket. Egyúttal pedig még egyszer maga a bongó, ha valaki ezt hallja kint, Dárra utal, tehát ahonnan datálódik, és kelteződött egyébként ez a zene, ez a műfaj. Az első befutott rapper, itt látható, ő Mr. Tusugu, aki eredeti nevén 72-ben született, Osmond Bilinyi, és ő is egyébként egy tanzán parlamenti képviselővé avanzsált. Nagyon komoly aktivista volt mindvégig, lázadó természetű tényleg, makacs, kemény, ugye a Sugu szó azt jelenti egyébként, tehát teljesen rá illesztődött ez, és hallgassunk bele egy picit, hogy milyen is vagyok én, mi. Erről énekel ebben a számban. Mojambiri makofon na jaribu nataka kumimina ladha hamna namna kwa maana hamna tabu agarabu kiuraini makofoni mkononi hata unipe nini sitamani nakata kata hata nikiukata nikipata pochi la kutakata kivyangu sasa nitezungwa kia Mungu na machungu kwenye fani
staki tena utani. Kokoriko na wika, baka ukoriko chokoriko. Utachakarika mpaka kori tachanika na usiku utaweka. Na hautapata kitu zaidi ya kutu kwenye maji. Hatukukutaka ukutaka kushtaki kwa polisi. Sasa kingezusha, kizongozongo nzee. Jodu zongo nzee wena mimi. Amikor ezekről a díjakról beszélünk, ezek borzasztó fontossággal bírnak, mert nagyon sokan vannak, akik ezt a zenét fogyasztják, hallgatják, és nagyon sok fiatal szeretne felnőni azokra a nagyságokra, azokra a szintekre, amelyeket ezek a befutott zenészek képviselnek és mutatnak. Ők tényleg ikonikus alakok, ők tényleg példaképek nagyon sokak számára, és ahogy ők viselkednek, az abszolút fontos egyébként a fiatal generációk számára. Tehát ha valaki elnyer egy ilyen díjat, akkor azzal azt mutatja, igen, a semmiből eljuthatok ide, és akkor, amikor ezt most mondom, eszembe jut, hogy ez nem az amerikai állam, ez a tanzán állam, nem? Tehát bőven lehet ténylegesen egy olyan útvonal, ami sokan a fiatalok számára kinyithat különböző terepeket. Hát igen, egy kicsit hálabb. Ez lesz igazából a társadalmi kérdések ventilációjának, ez a műfaj a 90-es évektől. És tudni kell azt, 60-as évek, amikor függetlenedik ez az ország, de a 90-es években van egy óriási változás, alkotmánymódosítások, nagyon komoly problémák egyébként az alatt a 30 év alatt, mert nem működik a gazdaságpolitika, amit már az új független állam választott magának. Egy csomó nyomás érkezik a kültérből, hogy még inkább liberalizálódjon a piac, a nemzetközi szervezetektől, Világbank, csak akkor adok igazából támogatás, segít, hogyha ezt megteszed, és így tovább. És az egypártrendszertől szakadjál el, lásd, ugye felbomlott a kétpólusú világ is, tehát igazából egy nagy rendszerváltás indul be, ami tényleg abban nyilvánul meg, hogy több pártrendszerré válik az ország, kinyitja a gazdaságát, egyebek, és ez hoz egy csomó társadalmi elégedetlenséget itt is. Most ezeknek a ventilálása, feldolgozása az a Bongo Flaván keresztül volt elképzelhető, és ténylegesen visszaidéz egy csomó olyan kérdést, ami a 60-as évektől meg sokak számára jó volt akár. Felidézik azokat a legfontosabb dolgokat, amelyeket az államalapító elnök tett, Nyerere, és így tovább. A társadalmi egyenlőtlenségek kerülnek elő, és mindig ugye szuahéli nyelven. És akkor itt vannak a generációnak a tényleg vezetői, Inspektor Harun és Luteni Kalama. Na most ezek a szavak, ugye a szuahéli nyelvben mondtam, egy csomó jövevény szó van az arabból, meg az angolból. Tehát például itt a Luteni, az a lieutenant, vagy a lieutenant angol szóból, az inspektor meg az inspektor szóból, tehát igazából teljesen átveszik. Sok ilyen szó van egyébként, de hát Attila még jobban tudja. Legyen az mondjuk, hogy elmegyek a bankba, azt mondom, hogy banki egyébként, vagy elmegyek a hivatalba, akkor az office-i, vagy elmegyek a pályaudvarra, az a stationy, és egyebek. Tehát egy csomó angol szó behúzódva, és úgy lesz szuahéli szó, hogy a végére oda kerül egy i, és egy picit máshogy mondják. Az arab szavakkal ugyanígy van, mert a hal, a szamak, szamaki, és így tovább. Tehát igazából ez a formáció, ez nagyon dominálja a placot, és tényleg az egyik legnépszerűbb rap formációvá válik, akik feldolgozzák ebben a típusú rapben, a rap katuniban valójában a városi fiatalok mindenféle problémáit és helyzetét. Úgyhogy ebbe is egy picit belehallgathatunk. Nagyon sok az új rappesek közül, nagyon minőségi HD-s, digitális számokat tudnak előadni. Ugye itt tényleg a 90-es években vagyunk, ezek közül egy csomó nem elérhető még ebben a minőségben, hanem azért recseg ropog, mert hogy éppen, hogy valahol fellelhető az interneten. Úgyhogy ezt azért tegyük hozzá. Step by step, top sharp, begging me over that.
tényleg ilyen nagyon hard zenei világgal dolgozó műfajból, képi világát tekintve, egyébként a könnyedségét tekintve, hova fejlődik egyébként ez a műfaj. Naishia kuwa like Easter hivyo, sio kupenda achana naye, nekupenda pendana naye, mambo stress yayo baadaye, hebu cheza ufurahi kama songi limekole. Asante nakupenda go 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 go, ina mabe asipenda go go, asante ina mabebi kama tungi limekoza, ina mabe asipenda hallhatunk egy-két francia szót és mondatot is, ugyanis mindig meghívják most már egymást a kontinens különböző sztárjai a különböző klippekben, úgyhogy egy francia nyelvű srác csatlakozott be. Használva, hogy most működik, ezt a részt egy kicsit lehúzzuk, és haladok tovább, hogy meg tudjam mutatni még. Professor J-el kezdtük, hát vele mindenképpen kell foglalkoznunk még, mert hogy ő az egyik abszolút vezéralakja ennek a műfajnak. Látjuk jól, hogy ő is abszolút kihasználta az ismertségét, bekerült a parlamentbe, és ott képviselt egy csomó olyan ügyet, amely fontos volt egyébként a társadalom nagy többségének. Nagyon sok politikai tartalmú dalszöveget írt. Ebből az egyik, ami aztán tényleg abszolút ikonikussá vált, ez a Guillaume Z. Igen, uram, igazából abszolút a társadalom agymosottságáról, a politikus hamis ígéreteiről szól, és tényleg nagyon izgalmas ez a kis szöveg itt, mert hogy egyszer még az aktuális hivatalban lévő tanzán elnök idézett is ebből a szövegből, ami azért volt érdekes, mert hát ezzel nem azt ismerte el, hogy ez igaz, amiről beszél, hanem sokkal inkább azt, hogy mennyire fontos a tanzán embereknek ez a műfaj, és hogy a műfajon keresztüli üzenetek és kommunikáció. Tehát tényleg a bongo flava, mint jelenség ilyen formán. És akkor az egyik kedvelt dalát 2021-ből szintén elhoztam, ami megint csak egy ilyen nagyon menő klipbe van ágyazva, úgyhogy ezt is szeretném megmutatni, ha lejátszható lesz. Kwenye muziki nilianza kabla yako, shahidi mama yako, utaniambia nini? Kama bata nimekula zaidi yako, acha ngonjela zako, utaniambia nini? Kama ngambo tulitimba kitambo kabla yako, utaniambia nini? Mjengoni nilikuwa na baba zako, wengine mama zako, utaniambia nini? Nipe heshima yangu au nichukue kwa nguvu. Nipe heshima yangu au nichukue kwa nguvu. Sanaa ni kazi, siyo chaka la maovu. Ukiongelea nyota si kwetu sigalakari, yamwe na safari japo tumeitoa mbali. Muziki huu umenifanya niwe mbunge, nisimame imara mikumi kama moringe. Imani yangu ilinifanya nishinde, na shukuru Mwenyezi na zaidi nomba unilinde. Na siri nyingi nyeti kama taulo la guest, ukindiliti wenzako wana request. Nilishasema ngoma ya watoto haikeshi, leo J na mada na kumalizia kesi. Watoto wanavimba kama melishwa Amira, wanaume pisikali mashauzi kama Jamila. Twendi na maana gani kama mnapoteza dira? Muziki kwetu ajira, utwanzi unanipa hasira. Kwenye muziki nilianza kabla yako, shahidi mama yako, utaniambia nini? Kama bata nimekula zaidi yako, acha ngonjela zako, utaniambia nini? Kama ngambo tulitimba kitambo kabla yako, utaniambia nini? Mjengoni nilikuwa na baba zako, wengine mama zako. Professor J egyébként ténylegesen ezt a zenei kontextust, ideológiát ragadja meg, és amire már utaltam, ténylegesen használja ő is, és az összes többi bongo flava énekes
azt a megközelítést, amivel a nagyon, nagyon mély, nagyon vaskos üzenetek a lehető legkönnyedebben érhetik el a hallgatóságot, tehát tényleg egy ilyen valójában edutainment formájában próbálnak meg kinyúlni a szövegekkel és a dalokkal a különböző nagyon mindennapi problémákat illetően a lakosság felé. Hogy mennyire célba tud érni ez a műfaj a különböző témák taglalásakor, mutatja a következő példa a lehető legjobban, mert hogy amikor az UNESCO azt a témát tűzte napirendre, hogy hogyan lehet ténylegesen a társadalomnak azt elmondani, hogy igazából azt a fajta, ami a partvidék kultúrája mentén, tehát az óceáni partvidéki kultúra mentén ott van mindennapos jelenség, a halászatot illetően, a víz közelségét, a vízből való táplálkozást, az életet illetően, és ennek az örökségét illetően hogyan kell az ottaniaknak viselkedni, és hogyan kell ezt óvni, akkor a legegyszerűbb az volt, hogy meghívtak bongófláva énekeseket, és velük együtt összeraktak egy nagyon fontos dalt, hogy hogyan gondolkozzanak az emberek a saját örökségüket illetően az óceánokról például. Itt végre feltűnik egy női énekes, mert eddig nem láttunk, csak hát kvázi díszletként, ugye az előbbi klipben is, de igazából ott vannak ők is, és nagyon fontos, nagyon mérvadó bongóflava énekesnők is vannak, köztük látjuk például Chemicalt is. Itt lesz már angol felirat, egyébként az UNESCO csinálta ezt a dalt. Marco mwamba wetu wa pwani, Afrika Mashariki, ujanja wetu majini, chikavu hapa kwa peki, tumesafiri melini, tukenda paka Iraki, safari ugaibuni, kweli zilita malaki, mitumbwi na majahazi, sambamba vilipishana, miji ikawa imara, na ikapendeza sana, kisiwani Songo Mnara, Shangamanda pia Tana, Chibwene na Zanzibara, kulijengeka bwana, kwa dhati yao mapenzi, haikuwa masiara, vizazi hadi vizazi, vilijaliwa busara, watoto pia wazazi, na tena mara kwa mara, wakaitunza bahari, uvuvi ukawa imara, tumia dema kuvua samaki, milazo litamalaki, uvuvi wa sumu hujuma wataki, kwa moyo ule wa dhati, bari heshima kwa mambo safi, safi, safi. Uvuvi wa sumu kwa wataki, oh safi. Bahari yetu, tutunze tuitunze, urithi wetu, ni mapato tulinde. Bahari yetu, tutunze tuitunze, urithi wetu, ni mapato tulinde. Ukanda wa pwani wote maisha yao murwa, waliziunda ngalawa vyombo vya kusafiria, kutembelea visiwa Komoro na Mafia, waliondoa ukiwa Sofara Somalia, Wakenya hasa kwa sana, Madagascar wa kwanza, Msumbiji wa pambana, Zanzibar sauti paza, watotowe kila kona, wakapate kujifunza, historia ni pana, yatufaa kuitunza, letu sote lengo moja, kutunza uri bahari, wavuvi wawe pamoja, pia waione fahari, uvuvi haramu hoja, ijadiliwe vizuri, wasojali ni vioja, tukawape ushauri, makampuni, serikali, msimamo uwe kuntutue na moja kauli, bahari urithi wetu, maendeleo twajali, vipi vizazi vyetu, urithi bahari mali, tuwarithishe wanetu. Bahari yetu, tutunze tuitunze, urithi wetu, ni mapato tulinde. Bahari yetu, tutunze tuitunze, urithi wetu, ni mapato tulinde. Wanaume wanawake tuifuate miko, sote tukabadilike, makazi holela mwiko, waharifu tuwasaki, kutaka mabadiliko, sheria na mkondo wake, kukomesha choko choko, iwe masali ya meli au miji ya zamani, viwe baharini mbali au pembezoni pwani,
vyo vya zamani kweli au hivi karibuni, tusikubali kufeli kuvilinda kwa makini. Utafutaji mafuta Msumbiji, Tanzania, gesi pia kufuata, vyote hivi huchochea kujenga boti matata na miundo mbinu pia, vyote huleta utata, urithi kutwalibia. Tukafanye ima sasa na sote tukawe wapya, tusisubiri mkasa kutunga sheria mpya, na tusifanye siasa kabili tatizo upya, wakati sasa ndo sasa urithi bahari mpya. Bahari yetu, urithi wetu, bahari yetu, urithi wetu, bahari yetu, urithi wetu. Még egyszer aláhúzom azt, hogy mennyire fontos maga a műfaj könnyedsége, de a műfaj ismertsége olyan szempontból, hogy akik éneklik, és ahogy ezt teszik, azok nagyon sokak számára abszolút példaértékűek, megbízható hírforrások ilyen szempontból. Nem csoda, hogy ez a szervezet is például, de legyen bármilyen kormányzati és kormányközi szervezet, civil szervezet, bevonja ezeket a zenészeket, hogy az üzenet a lehető legkönnyebben, legegyszerűbben jusson el a populáció nagy részéhez, amelyhez hozzá kell tennem, hogy például különösen 60-as, 70-es években, de 90-es években még mindig köreiben az írástudatlanok száma meglehetősen magas volt. Tehát nem biztos, hogy el tudja olvasni mondjuk a hirdetést az újságban arról, hogy hogyan legyél felelősségteljesebb, mondjuk az óceánok védelmét illetően, de meg tudja hallgatni Bongo Flava segítségével könnyedén, amit elénekel neki mondjuk a kedvenc énekese. Tehát egy tényleg tanítási célzatú vonalat is látunk itt felfedezni ilyen formán. És ott vannak még további fontos női rapperek, Nakaya például, aki annyira híres lesz, egyébként a családja híres eleve, mert például a húga 2005-ben Miss Tanzania címet nyer először, aztán pedig az egész afrikai kontinensnek lesz a szépségkirálynője. De tényleg ő is befut, hogy nem egy politikai tartalmú dallal, és annyira híres lesz, hogy a kelet-afrikai közösség, ez a regionális formáció, amit mutattam a térképen, felkéri arra, hogy jó szolgálati nagykövete legyen ennek a közösségnek, tehát megint csak vigye azokat az üzeneteket, amelyek fontosak a mindennapok jobbátételét illetően. És amivel zárni szeretném, az az, hogy ez az egész tényleg a partok mentén most már 130-140 millió szuahéliül beszélő ember számára elérhető, mert mutattam az országokat külön-külön, és ha a populációt összerakjuk, akkor bőven eljutunk most már ebben a 150 milliós nagyságrendben egy olyan közvetítő nyelv által áthúzott hálóba, a szuahéli hálójában, ahol ezek az üzenetek ezen a zsáneren keresztül nagyon, nagyon könnyen elérhetők. Tehát például Kenyában ugyanúgy ott vagyunk, és az egyik utunk alkalmával Eldoretben több alkalommal egyébként jártunk, mert itt volt a Pécsi Tudományegyetemnek egyébként egy projektje, orvosi egészségügyi projektje, az egyik legnagyobb nyomornegyedben, kenyai nyomornegyedben egy kis klinikát üzemeltetett a PTE az ottani egyházzal és a szlovák kormányzat egyik civil szervezetével közösen, és többször jártunk kint, és az egyik út alkalmával, remélem nem fog megharagudni rám kedves barátom Nyitrai Miklós, hát bejutottunk egy bárba, és itt például Bongo Flava énekesekkel elég jó sörözős időt töltöttünk el, és még inkább megismertük azt, hogy ez az élet, ez miről szól, ez az életérzés miről szól. Úgyhogy ezzel a képpel köszönöm meg a tisztelt figyelmet, Asante Sana, és elnézést a két megakadásért. Köszönöm szépen.